Sziasztok! Ma van a Songkran Fesztivál első napja, ez a táj új év, úgyhogy úgy döntöttem, hogy egy kicsit körbenézzek itt a kínai negyed környékén, meglehetősen csendes minden, úgyhogy sétáljunk be. Az, hogy csendes, az enyhe barokkos túlzás, mert szinte kiürült a város, legalábbis ez a rész. Tegnap, ahogy járkáltam a autóbusz állomás környékén, tele volt emberre, elképesztő sokat kellett várni a buszokra a túlzsúfoltság miatt. Hát ez ilyenkor a történet. A Songkran Fesztivált azt úgy tudnám jellemezni, mint a húsvét és az új év kereszteződését, ugyanis itt locsolások vannak, mint nálunk húsvétkor. Az emberek locsolják egymást, a tisztelet jelének a kifejezése volt ez eredetileg. A fiatalabbak az idősebbeket locsolták vízzel és gipsszel kenték be az arcukat. A másik meg az, hogy a táj új év, tehát az új évi ünnepségek, ami megfelelő mennyiségű alkohol elfogyasztása és a bulik ideje ez. És mondhatom, hogy a tájoknak az egyik legismertebb, legfelkapottabb ünnepe ez, talán a novemberi Loi Krathong, ami hozzáfűzhető még. Ilyenkor az üzletek többsége zárva van, nagyon sokan elmentek Bangkokból is, és hát a többi városból is mindenki megy haza, a családlátogatás, közös bulik, ez a lényege a Songkrannak. Bangkokban van néhány hely, ahol a locsolás nagyon felkapott, hát például a turistáknak a Khao San Road és a Silom környéke, ahol várhatunk egy kis vizet. Hát én is úgy készülök, hogy azért nem fogom megúszni szárazon, és már ez kora délután elkezdődik. Azt nem mondanám, hogy hideg van, de kora reggel már 33 fok volt, most van, vagy 38-39, és a hőérzék az legalább 45-50 fokos. Hát ugye április a legmelegebb hónapja Tájföldnek, és szerintem Bangkokban már hónapok óta nem esett az eső, ami azért nagyon kéne, mert ez a smog, a mezőgazdasági égetések miatt rengeteg kormot hoz be a városba, és például Chiang Mai volt, és még lehet, hogy most is az a legszennyezettebb város. Egyébként a Songkran a szankrit szóból ered, és a nap változást, nap mozgását jelenti. Úgy emlegetik, hogy a táj új év, de ez már nem a táj új év, nem mostantól számítják, hanem ők is január 1-től számít az új év. Hát itt a kínai negyedben azért mindig van élet, azért ez itt nem hazudtolja meg magát. Azon izgultam, hogy fogok-e tudni valahol normális kaját venni, de elnézem, van itt bőven. Még forgalom is van. Igaz, nem olyan nagy, ami szokott lenni, de van. Szóval a táj új évet 1888-ig asztrológiai
megfigyelések alapján döntötték el, tehát nem volt azért annyira pontos. A nap állása a csillagjegyekhez képest, tehát a Kos jegyből most megy át a Bika jegybe, és akkor 1888-ban úgy határoztak, hogy akkor legyen április 1-e, de hát ez nem volt túl pontos, aztán onnantól kezdve rakták át 13-tól, április 13-tól 15-ig van ez az ünnepség, és 1940-től tértek át a tájok is arra, hogy már a mi naptárunk szerint ítéljék meg azt, hogy mikor van új év, tehát január 1-e. És azóta ez már tulajdonképpen csak egy tradicionális ünnep a Songkran. Ezt a tradíciót egyébként még tartják Myanmarba, Laosba, Kína egyes részein és Sri Lankán, ahol még mindig az eredeti csillagászati módszerekkel ítélik meg, hogy milyen év van, és hogy mikor kezdődjön az új év. Piacozás az van. Természetesen a gyerekek már lövöldözgetnek a vízipisztollyal. Meglettem volna lepve, hogyha a piac teljesen bezár. Hát olyan, mint egy hétvége. Mondjuk a piacon is a vízipisztoly eladás az, ami most igen megnőtt. Látszik, hogy mindenki próbál a következő napokra fölfegyverkezni. A tradíció, a Songkran, az pedig abból ered, hogy ilyenkor volt az, hogy Buddha szobrokat kivittek a templomból megmosni, és hát vízzel locsolgatták őket, és ez a száraz évszak végére esett. Ugye mondtam, hogy itt már hónapok óta nem esett. És mindenki várja, hogy jöjjön a monszun, és egyfajta, hát nem tudom, megtisztulás volt ott a szobrok számára. Nagyon sok családnál egyébként ilyenkor ez a nagy takarítások napja, hete. Jó, hát itt mondjuk nem került erre sor, de sok családi ház, meg otthon ilyenkor kitakarítják. Itt az ismert piacon még van némi élet, nem sok. Van itt egy sarok, ahol még nem mentem el úgy, hogy ne láttam volna 15-20 üveget. Ez az. De teljesen mindegy, mikor jövök. Itt mindig megy az óbégatás, az ivászat. De most még alkalmat is találtak rá, ami igazolja őket.
Amit érdemes még megfigyelni, hogy nagyon sokan, főleg így a locsolásban is részt vesznek. Láttam olyan hivatalban is, ilyen Hawaii mintás ingeket, nagyon színes pólókat, ingeket vesznek föl, és mindenféle kiegészítők ehhez. Ilyen-olyan füzérek, lényeg az, hogy nagyon színes legyen. És itt az első emberünk, akkor ma nagyon jól érzi magát. Ő már jól érzi magát. Erre a zenére lehet is, nagyon jó. És ilyenkor a vízipisztolyos lövöldözés mellett azért még bekenik egymást gipsszel, hintőporral, persze ez vízzel keverve. És most ez az ünnep ugye 13-tól 15-ig tart, most már mindig áprilisban, de ha hétvégére esik, akkor ezt kitolják még néhány nappal. Természetesen Pattayán és Phuketen ez előbb kezdődik és később is ér véget, néhány nappal. Szóval olyan kellemes, mint hétvégi, vasárnapi séta ez. Azért majd este még bejövök a környékre, és természetesen a Khao San Roadra is el kéne menni. Mondjuk ott csak elvileg este 8-ig van ez a vízi parádé, de legalábbis addig van lezárva az út. Meglátjuk, hogy bírja a nép. Szvárikál. A templomok környékén azért nem láttam olyan nagy forgalmat, lehet, hogy tegnap volt az, amikor meglátogatták a templomokat. Ma ilyen családias ünnepeket láttam itt. Elmennek, meglátogatják a családot, hazamennek, összejönnek barátokkal, és akkor buliznak. Persze megy a főzés, és nagyokat esznek. Nagyon tetszik. Ezt az utcát se láttam még ilyen csöndesnek. Délután 4 órakor. Nekem nagyon tetszik, hogy ilyen, hogy is mondjam, csak kihalt. És ez a zsúfoltság. Itt látok valamilyen mozgást, készülnek valamire, locsolgatás van, de valószínűleg csak az előkészületek. Szép épület.
második nap, és eljöttem a Silom Roadra körülnézni, de előtte itt a sarkon megnézem ezt az épületet, legalábbis kívülről. Ez a Másnaposok című filmből lett híres. Nagyon jó a kilátás föntről. Persze mióta a film miatt felkapott lett, azóta az árak is fölmentek. Azt hiszem egy sör most már 500 baht fönn. És akkor most megyek be a Silom Roadra. Ez az egyik központi hely a locsolásoknak, a másik a Khao San Road. Hát nyilván vannak még azért néhány helyen, de ez ami nagyon felkapott. Most a Khao San Roadra úgy döntöttem, hogy nem megyek el, mert tegnap is már annyian voltak, hogy a rendőrség lezárta mindkét irányból azt az utat, ami egyébként nem olyan túl hosszú, és akkora tömeg volt, hogy nem engedtek se ki sebbe senkit. És hát annak, hogy kifelé mi nem lehetett jönni, annak nem tudom mi értelme volt, de minden esetre a tömeg elkezdte nyomni egymást, tehát kifelé, aztán végül is megnyitották, nem volt nagyobb incidens. Úgyhogy most bejövök ide, egy kicsit meglocsoltatom magam, aztán megyek el vissza. Nagyon a tömegre azért nem vágyom, fölülről a felüljáróról szeretnék egy-két képet készíteni. De... Már megkínáltak egy kis jeges vízzel ott a motorost is, senki nem úszta meg. Ja, de nem, tehát látják, hogy a filmezek nem pofára mentek, legalábbis még itt, hanem a hátamra öntötte nagyon kedvesen. Ja, jó buli, jó buli. A motorosok kapnak rendesen. Ez pedig itt a legújabb gyönyörűség Bangkokban, ez a Mahanakhon Building. Az egyik legnagyobb. Bangkokban a legmagasabb ház, nagyon érdekes. A túloldalon, amit nem látszik a tetején, van egy kinyúló kis rész. Ott ki lehet sétálni egy üveg platformra. Érdemes megnézni. Itt tulajdonképpen már végtelen vagyok. Itt kezdődik már az őrület. Itt ami a csövön kifér, keresztül. Föl kéne mennem a vasúthoz. Valamelyik normálisan meleg víz, és hát nem a szembe, de hát azért hordanak szemüvegeket, meg minden védőt, nem árt. Hát elég kellemetlen a hideg víz bele, pont a szembe. És ahogy elérem az állomást, fel akarok menni majd a
a kis gyalogos útra, ami a vasutat követi az állomásnál. Akkor majd onnan is tudok jobb képeket. Szóval itt vagyok Szaladány állomásnál, ez a patkon. Az éjszakai életéről híres negyed. Hát most a nappaliról is az őrület, mi van mind a két oldalon. I see oceans inside your eyes. I see oceans inside your eyes. I see oceans inside your eyes. I see oceans. I see oceans. I see oceans inside your eyes. I see oceans inside your eyes. I see oceans inside your eyes. Ennyit a Szilomród környékéről, a Songkran Fesztivál. Sziasztok!